Sziasztok srácok, rájuk, üdvözlök mindenkit. Én Patrik vagyok. Ebben a mai videóban pedig azt fogom mutatni nektek, hogy egy csirke farmazásos, tuccos, mucos izéval, szóval egy csirke farma, mennyi pénzt tudtok keresni. Ugye most lesz majd lelánás, most fogom majd leadni a csirkéket, mert már megnőttek. Már egy jó ideje igazából csak tojást tojattam velük, sőt már egy ilyen pek, ilyen tojást le is adtam. Úgyhogy a mai videóban arról lesz szó, hogy leadjuk a csirkéket, és megnézzük, hogy mennyi pénzt fogunk igazából ezzel keresni. Úgyhogy több mint valószínű, hogy a videó fel lesz gyorsítva, illetve közben ugye mivel még tart ez a karácsonyi event, ha minden igaz, igen, még tart, akkor el is fogunk ugrani ajándékért. Ugye látható, nekem most 7.656.000 van, illetve KP-ban van nálam 110.000. Abból mit tudom, én magamnál tartok majd egy 40-et, a többit ezt berakom majd a bankba, hogy jobb legyen a kamat. Illetve úgy satszolok, hogy egy ilyen 300-400 ezeret fogunk keresni a csirkékkel, és akkor ugye még ebből is fogunk keresni egy 100 ezeret satsz per kávé, vagy 110 ezeret éppen amennyit. Szóval egy ilyen 400-500 ezeret satsz per kávé keresnünk kéne a csirkékkel, ez majd most ugye el fog dőlni, hogy akkor most ez hogy is lesz. Ugye annyi, hogy újra is fogok hozni csirkéket, tehát nem csak az lesz, hogy leadom őket, hanem ugye meghosszabbítottam a farmnak a bérlését, szóval újra fogom hozni a csirkéket, tehát eladom, és akkor hozok újakat. Ugye elején nem jöttem egyébként rá, hogy ha van farmod, akkor nem kell megvárni, még lejár, hanem csak beleállsz a CP-be, és bőled újra azt, hogy per rent farm, és akkor igazából meghosszabbítja ismételten. Azt hiszem, hogy héttel, pontosan ezt nem tudom megmondani, hogy mennyivel. A lényeg az, hogy meghosszabbítja a farmodat, szóval nem kell folyton leadogatni, és ez működik ugyanúgy prémium ponttal is, tehát nem kell újra kezdeni a farmot meg semmi, hanem oda mész per rent farm, és akkor igazából meghosszabbítod. Jó, hát akkor igazából kezdjük is el a leadogatást. Állattartás, állatok eladása. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 32.000 dodót kapnánk érte. Ugye értem szerint, akkor szépen most elmegyünk támfutóira a városba. Mi történt a kocsimmal? Haló? Valaki kajaggajra vágt az autómat, bazd meg. Akkor viszont hívunk egy autómentőt picsával. Hát úgy néz ki, hogy a mai nap mégse lesz csirke leadás, mert az autóm TK-s, és nincs elérhető vontatós a szerveren, szóval... Igen. Szóval az a helyzet, hogy mégse lesz maladás. Hát ez gyönyörű, bazd meg. Valaki TK-ra baszta, kibaszott. Mondjuk tudok venni fix kártyát. Várjál csak. Várjunk csak. Nincs nem fix kártya. Nehogy már. Na ennyi. Ott a fix kártya, köcsögök. Mi van veletek? Akkor mégis eladjuk a csirkéket. Állattartás, állatok eladása. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És akkor innentől begyorsítjuk a videót. Rakok alá valami jó kis zenét. Azt akkor igazából mehetünk is. Útközben fel fogok szedni majd egy ajándékot, szóval. Szóval, ja, annyi, hogy... Azért valami hangereje legyen már, hogy megyek. Nem szeretem, hogy nincs hangerő. Behind infinity and back again. Come to them. Young dog and attacking. Yeah.
Leállítod a kocsit, így, és bazd meg, itt senkit nem fog zavarni az utánfutó, hogyha eltűnik. Tehát faszé hagyod a bazd meg pont a farm bejárat előtt, geci. A kurva anyádat. Hú, de fel tudnak az ilyenek baszni, te. Hú, de fel tudnak baszni az ilyenek. Tisztaság, az még teljesen jó. Tökéletes. Van vízük, van izéjük, még tojást is tojt az egyik. Kajánk, piánk is van. Még az egy ajándékot elmegyek begyűjteni. Na jó, van srácok, lények. Igazából ez a videó ennyi lett volna, mint azt láthatjátok, ugye 120 ezerünk volt, 121 ezerünk volt, 227 ezernél tartunk. De igazából ennek a farmnak nem is az lenne a lényege, hogy eladogassátok a csirkéket, hanem az, hogy megvegyétek, kifullazzátok a vizet, a kaját, a szénát, a mindent. És akkor igazából a csirkék azok két-három naponta tojnak tojásokat, és akkor azokat csinálgatjátok. Néha-néha megéri eladni, hogyha már nagyon felnőttek, de tényleg itt a tojásokon van a hangsúly. Eladjátok mondjuk 950-be per darabját, ezt megszorozzátok 139-el, és igazából semmit nem kell csinálni, napi szinten feljöttök, adtok vizet, vizet és tápot, kiléptek, másnap bejöttök, mondjuk újra szénáztok, két-három naponta újra kell szénázni az egészet, és ennyi. De mit tudom én, feljöttök 10-15 percre maximum egy nap, aztán le van tudva az egész, meg van csinálva. Kaját meg vizet adtok neki egy 10 perc, hát hogyha újra kell szénázni, az max. Egy 20-30 perc, és akkor ennyi. Feljöttök napi szinten, és utána lepegyűjtitek a tojásokat, és eladogatjátok őket. Ha meg több farmotok van mondjuk, akkor meg még több, tehát mondjuk 2-3 farmnál már azért ez jó sok tojást össze tudtok gyűjteni. Meg most itt van ez a karácsonyi event, abból is lehet ugye pénzt szerezni, úgyhogy majd én is elugrok így videón kívül oda, aztán begyűjtöm az ajándékokat. Na jó van srácok, ez a videó ennyi lett volna, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!